Ez volt az első hirdetés. 2001. szeptembertől lesz oktatás. És megvan az első felvételi tájékoztató. Az első felvételi tájékoztató. Ezek az első fölvételinek a kultúra részének, amit Tamás kitalált, és amivel hát besültünk, de tényleg szóval ezek a... Kérdések? Igen. Hát, meg vannak képek is az első évnyitóról. Ide jövünk, hogy lesz a Pázmány a Korvin projekt szélén. Úgy jöttünk ide még 2004-ben, hogy ez fog megvalósulni. A Késmárki utcai irodánkba Tamás eljött, és egy sok órát együtt töltöttünk, tehát olyan volt az első alkalom, mint már régóta ismertük volna egymást, tehát rengeteg közös ismerős is volt. És akkor ő szerette volna tudni, hogy mivel foglalkozom, mert mondták neki, hogy ez a nyelvtechnológia, és akkor mondta, hogy hát ő egy olyan informatikai kar kigondolásával foglalkozik, amit az emberi tevékenység vesz körül minden oldalról, de hát ő azért villamosmérnök, meg hardware, tehát ő ezt csak hallotta, hogy a nyelvvel is lehetne valamit csinálni, és akkor a nap végére teljesen plastikusan előttem van, aki ismert Tamást tudja, hogy iszonyú lelkes lehet, hogy hát nem csak az emberi hardware-rel, hanem az emberi szoftverrel is kell foglalkozni, és az a nyelvtechnológia ezt ő most megértette, és föltétlen kapcsolódjak, ez 98 lehetett, igen. Amikor Roska Tamás felhívott telefonon, elmondta az álmát, vízióját arról, hogy itt legyen egy új világszínvonalú képzés, ami műszaki, meg informatikai persze, de mégis más, mert ő úgy gondolja, hogy a 21. század az a biológia százada lesz, és ebben egyébként igaza volt. És azt szeretné, hogy olyan képzés induljon, ha már zöldmezős lehetőségünk van, ahol a matematika, számítás, technika, információs technológia, fizika mellett a biológia, nevezetesen az idegtudományok ugyanolyan fontos hangsúlyt kapjanak. A lehető legjobb időben indult el ez a kar. Hála Tamásnak itt utólag megköszönöm neki, hogy ezt valahogy nagyon eltalálta. Új kart alapítani, és ebben a szerepünket megtalálni nem olyan egyszerű. Ilyen nulladik típusú megbeszélések voltak, Szentkirály utcába összehívtak, teljesen véletlenszerűen, tehát emlékszem a Kovács Ferire, a Takács Gyurira, elhívta Frany Tamás, szóval néhányan, akiket ilyen nagyon laza valami beszélgetésre, és akkor már úgy formálódott a kar. Mi kell hozzá, ahhoz, hogy az ember oktasson, kell hozzá tananyag, hallgató, meg hely. És jártuk körbe a kerületet, és ahol volt egy üres telek, vagy volt egy parkolóhely, azt lemértük. Ennek a lemérése úgy történt, hogy Balázs Piri egy közel 2 méteres magas fickó volt, aki 1 métert tudott lépni, ő bement, és mindkét irányba lelépte, azt fölírtuk, tehát egy jegyzőkönyvet, közben általában kijött az ottani vezetőr, és elkezdett ordítani velünk, hogy hívja a rendőrt. Piarista közben voltunk akkor még, hát néhány terem volt, gyakorlati terem volt, 2-3 előadó, amit használhattunk ott lent, ami ugye a közös előadó volt, és hát nem tudom, 10 voltunk itt, tehát a gazdasági osztályon mondjuk 3-an, Irénke volt, az Éva volt, aztán hát a dékáni hivatalban ugye Márta és a Daniella volt mellette, tehát nagyon szép volt az egésznek a családiassága. Szép volt a háttér is, én úgy emlékszem Tóth Péterre, hogy, meg a Győri Ferire, hogy a informatikai hátteret, akkor semmi nem volt még kialakulva, szóval nem egész más volt. Roska professzor tényleg fantasztikusan odafigyelt arra, hogy a hallgatók jól érezzék magukat, mindenük meglegyen, minden feltételt biztosítson számukra, amelyik az ő előmenetelüket, fejlődésüket, érdeklődésüket elősegíti. Akkor még, mikor ezt a házat terveztük, az, hogy wifi, ezt a szót nem ismertük, de tudtuk, hogy lesz. Ezért minden folyosóra kiépítettünk számos olyan hálózati csatlakozópontot, amire majd, ha lesz wifi, akkor majd ki lehet tenni. Hát ez most már múlt. Jött a telefon, hogy jöjjek fel,
mert az információs technológiaik akkor még informatikai karként indult, hogy ennek most be kell adni egy költségvetést, és nincs, aki beadja. Ott volt már a Márta, mint titkárnő, de hát nem kifejezetten költségvetés készítő típus volt. De azért nagyon ügyesen összedobott valamit, amit beadtak, hogy mégis beadják, de hát kell oda egy gazdasági igazgató. És akkor mondták, hogy csak pár hónapra, amíg találnak valakit. Jó, bementem, akkor találkoztam először Tamással, beszélgettünk, de úgy indult, hogy a Magdika figyelmeztetett, hogy gondoljak arra, hogy a Tamás az a felhőkbe jár, és ha lehet, akkor rángassam már le onnan. És a beszélgetés végeredménye az lett, hogy nem lerángattam, hanem én is felmentem a felhők közé. Akikkel én együtt tudtam dolgozni, és akik itt mellettem álltak, azok mindenkit, mindenben maximálisan segítettek. Tehát nekem nem volt szükségem arra soha, hogy kérjek. Valahogy mindig tudták, vagy tudják, még most is, hogy mire van szükség, és minden feladat kész legyen. Én tudtam, hogy mit akarok oktatni, és meg volt ehhez Roska Tamás teljes egyetértése, mert ő azért egy kézbe tartotta a dolgokat teljesen, nem volt sok mese, hogyha egyetértett, akkor jó volt, ha nem, akkor nagyon udvariasan megmondta, hogy nem, és akkor az nem volt. Roska Tamás alapítónk nagyon világos irányokat fektetett akkor, amikor elkezdte. És azt is gondolom, hogy azóta a tudomány változott annyit, hogy ezeket esetleg aktuális legyen újra gondolni, újra tervezni, új irányokat bevenni, vagy kitenni adott esetben az ITK spektrumából. Lampedusát, az olasz írót idézném, hogy hát mindennek meg kell változnia ahhoz, hogy minden ugyanúgy maradhasson. Tehát nagyon sok minden változik a bioinformatikában, és az alapok pedig lényegében nem nagyon. Kar kutatásában az a különleges, hogy viszonylag sok ember jött össze egy nagyon szolid családias légkört alkotva, ahol nyugodtan tudunk egymással beszélgetni, és mindenki egy kicsit máshoz ért. Tehát az az alapvető tudás, ami Roska professzornak az álma is volt, hogy a biológiának, a fizikának és a mérnöki tudományok, informatikának a pillérét azt így behozzuk az épületbe, és erre épüljön fel a kar. Azt hiszem, ez megmaradt, és azóta bekerültek még speciálisabb tudások, de tudunk beszélgetni ilyen emberekkel, akik irányítás elmélethez, fehérjekutatáshoz, stb. Építenek, és azt hiszem, hogy ez a különlegességük, ezt kellene megtartani. Ebben nagyon egyediek tudunk lenni, hogy itt össze tudunk rakni a vezető kutatóink közül 10 úgy, hogy azok együtt tudnak dolgozni, és mindenki azt adja hozzá, amihez ő ért, és ebből tud valami olyan elkészülni, ami unikális tud lenni, és ami tényleg ebből a szempontból csak egy olyan hely tud legyártani, ahol ekkora együttműködés és egymásra odafigyelés van. A mérnöki terület, illetve az élettudományoknak az összekapcsolása már a BSC szinten az egy olyan különlegesség, ugye elsősorban a bionika oktatásban, amihez hasonlóról nem tudok. És a természettudomány törvényei, azok a mérnök számára azért fontosak, mert ha ő bármit elképzel, az ember szolgálatában bármit meg akar valósítani, annak, amit megvalósít, a természet törvények keretei között kell működnie. Piaci környezetben végzett munkám során megtapasztaltam, hogy nem a konkrét szakmai friss ismeretek azok, amik alapján egy szakembert választanak.
legyenek jó alapok, mert ami termék, vagy akármi, vagy ami az ő érdekesség, az úgyis évente évül el, annak a legfrissebbét ők meg fogják neki adni. Tehát nem kell nekünk itt mindent, de alapok jók legyenek, és még egy nagyon fontos dolog, hogy tisztességes emberekre vágynak. Hogyan lehet ebben a világban a mérnököket, erre a világra a mérnököket felkészíteni, az egy nagy kihívás az egyetem számára. Nagyon fontos, hogy helyes és a valóságnak megfelelő világképet alakítsunk ki a mérnökökben. Nagyon fontos a világképnek mind a 3 komponense. Kell a természetről alkotni egy világképet. Ez a természettudománynak és a technológiáknak a világa. Ez a természet világképe. De szükség van, hogy a mérnök az emberről is, akit szolgálni akar, az emberről is valóságos világképpel rendelkezzen. És itt műveltségre van szükség, mégpedig messze a technikán és a technológián túlmutató műveltségre van a mérnöknek szüksége, hogy az emberképet és azon belül önmagát megértse. Karakterisztikáját és különlegességét a bionika tématerülete adja, és hogy ugye ennek több különböző ágát műveljük, még a kvantum, ugye az is megjelenik, meg agyi elektródák, mindenképpen ugye ahol az elektronika és a biológia összeér, ha szabad így fogalmazni. Hát Kiskar lévén szerintem egész sok szabadalmunk van, talán azért nem látszik, mert a szabadalmakat relatív hamar hasznosítjuk, tehát spin-off cégünk is van, vagy ugye itteni szabadalomra épülő cégünk is van, tehát nem gondolnám, hogy ebbe az irányba nem haladtunk volna. Tény, hogy a laborból 2 spin-off cég is elindult, és mind a 2 életben van, én ezt szoktam így megfogalmazni, ami izgalmas, és nemzetközi sikereket is magukénak tudhatnak. Azokat az alapismereteket, ami szükséges a hosszú távú tudás hasznosításhoz. Most így mondom a munkavilágát, vagy a munkavilágában való elhelyezkedéshez, azt egy nyugodt környezetben érdemes, stabil körülmények között megtanulni. És erre szerintem jó az egyetemünk, jó akarunk. Ez egy katolikus egyetem, tehát hogy a hitben is együtt vagyunk a munkatársakkal, a kollégákkal. Katolikus egy görög szó, azt jelenti, hogy egyetemes. Magyarul általános, nyitott, a teljességet felfogni akaró gondolkodást igényel, és a nyitottság az azt jelenti, hogy a természeten és az emberen túli dolgokra is kíváncsi vagyok, tehát a kíváncsiságom és a nyitottságom az megengedi, sőt nem csak, hogy megengedi, hanem megköveteli, hogy kíváncsi legyek és tudjak csodálkozni. Cari fratelli e sorelle, buon pomeriggio. A kultúra bizonyos értelemben olyan, mint egy nagy folyam. Összeköti az élet és a történelem különböző területeit, amelyeken átfolyik, és lehetővé teszi, hogy az ember eligazodjon a világban, magához öleljen távoli országokat és vidékeket, csillapítva az elme szomját, öntözi a lelket és gyarapítja a társadalmat. Maga a kultúra szó a collere, coltivare, a megművelni igéből ered. A tudás mindennapi vetést jelent, amely a valóság barázdáiba hullva gyümölcsöt terem. 100 évvel ezelőtt Romano Guardini ezt írta. Ezekben a napokban
A korábbinál jobban megértettem, hogy a tudásnak két formája van. Az egyik arra késztet, hogy elmerüljünk a tárgyban és annak környezetében, hogy az ember, aki a tudást keresi, megpróbáljon benne élni. A másik ezzel szemben összegyűjti a dolgokat, szétbontja őket, dobozokba rendezi őket, uralmat és birtokot szerez felettük, uralkodik rajtuk. A megismerésnek ebben a második módjában az energiák és az anyagok egyetlen cél felé, a gép felé haladnak, és így az élőlény leigázásának technikája fejlődik ki. Guardini nem démonizálja a technológiát, amely jobb életet és kommunikációt tesz lehetővé és számos előnnyel jár, de figyelmeztet annak kockázatára, hogy az élet szabályozó elvévé, hanem egyenesen uralkodójává válhat. Ebben az értelemben felismer egy nagy veszélyt. Az ember elveszíti mindazt a belső kötődést, amely a természettel összhangban álló egységes mértéket és kifejezési formákat biztosítja számára, és miközben belső lényében körvonalak mérték és irány nélkülivé válik, önkényesen határozza meg céljait és az általa uralt természeti erőket azok megvalósítására kényszeríti. Az utókornak pedig egy nyugtalanító kérdést hagy hátra. Mi lesz az élettel, ha ilyen igába kerül? A világunk attól devalválódott, hogy a hitnek még a profán értelmezése is kihaló félbe van. Tehát valahogy a történések egymás után mennek, és talán ennek az egyetemnek, vagy adott esetben ennek a karnak pont az a küldetése, hogy erre ráébresz a fiatalokat, és remélem, hogy az oktatók olyanok, hogy ők ráébredtek már, hogy úgy van értelme, hogy tényleg ezt, amit előbb megpróbáltunk elmondani Roska Tamásnak a lendülete, abban az volt benne, hogy volt egy cél, és igen, teleológikus folyamatok vannak, valami célt el akarok érni. Tehát természetkép, emberkép, biblikus világkép. És állítom, hogy a biblikus világkép nem akadályozza a mérnök kreativitását. És ahogy a bölcsesség is szükséges a kreativitáshoz, hanem éppen ellenkezőleg kitágítja. Én az intelligenciának azt a definíciót szeretem, ami Stephen Hawkingtól származik, hogy az intelligencia igazából az a változáshoz való adaptációnak a képessége. Tehát a mi laborunk az azért egy intelligens adatfeldolgozással foglalkozik, mert azt hiszem ez a része érthető, hogy olyan feladatokat is meg tudjunk oldani, amiket konkrétan korábban még sosem láttunk. Fizikus létemre az élő anyaggal foglalkozom, és az foglalkoztat elsősorban, hogy ezek az életjelenségek, amikor én például veled beszélgetek, ezeket miként lehet levezetni az atomok és molekulák kölcsönhatásaiból? Ez a kérdés. Létre tudunk-e hozni olyan élesztő populációkat, amelyikkel sokkal gyorsabban és sokkal nagyon leegyszerűsítve tesztelni tudjuk azt, hogy a rákos sejtek burjánzását tulajdonképpen azzal, hogy az élesztő kolónia egyre jobban nő, azzal hogyan tudjuk valamilyen szinten megfogni, és ezt modellezés szintjén megérteni, és akár a modelleket átfordítani arra, hogy az emlős sejtek szintjén is megértsünk minél többet a rák képződéséből. Nagyon sokan azt gondolják, hogy a közeljövőben tényleg meg fog változni ez az elv, hogy ugye mindentől digitális számítógép architektúrával old meg az ember, ugye ez annyira hatékony, annyira olcsó, annyira nagy teljesítmény, hogy igazából semmit nem kell gondolkodni ahhoz, hogy adott feladatnál milyen hardware tegyen az ember, ugye az a digitális számítógép fogja ezt megoldani. Most nyilván ez egy idő után nem lesz feltétlenül nagyon hatékony vagy olcsó, tehát hogy sokan azt gondolják, hogy a számítógép hardware az nagyon erősen, sokkal sokszínűbbé fog válni az elkövetkező években. Lesznek analóg számítógépek speciális feladatokra, lesznek neuromorf áramkörök kifejezetten speciális feladatokra, talán lesznek kvantum számítógépek szintén speciális feladatokra. Tehát ugye
érteni kell azt, hogy a számítógép hogy működik fizikailag, ahhoz, hogy az ember tényleg használni is tudja a számítógépet, vagy kiválasztja megfelelő célnak való számítógépet. És ugye ez a nem konvencionális számítógép kicsit arra kényszeríti rá az embert, hogy elgondolkozzon az, hogy mi is a számítógép. Megkeresett minket a Szegeden dolgozó Röst Gergő, aki a magyar, hát az egyik legismertebb ilyen járványüggyel foglalkozó professzor, hogy kidolgozzunk egy olyan szimulációs rendszert, ahol egy virtuális Szegeden az a 180 000 ember, aki ott lakik, vagy ugye vonzás környezetben él, őket tudjuk követni, ki merre megy, milyen szokásai vannak, hol kapja el adott esetben a fertőzést, az kinek adja tovább. A rendszerelmélet eszközeivel vizsgáltuk ezeket az adatsorokat, próbáltunk predikciókat adni, amik elég gyakran elég jól működtek, azt kell, hogy mondjam, és próbáltunk algoritmusokat, eljárásokat kidolgozni a járványnak a kontrollálásához, tehát ahhoz, hogy mondjuk az egészségügyi rendszernek a terhelése az egy elviselhető szint alatt maradjon. A robotikának sok célja van, a karunkon, a bionikai karon mindenképpen cél az, hogy az embereket segítse. Most itt van néhány kiemelt terület, amivel igyekszünk foglalkozni, és az egyik a protéziseknek a területe, tehát régóta fejlesztünk kétlábú robotot, ami a járást vizsgálja, ugye protézis, kézprotézist is már évek óta fejlesztünk, több nekirugaszkodásunk is volt, és azt hiszem az utóbbi időben, ugye tanulva az előzőekből is, egy nagyon izgalmas eszköz készült, és folyamatban van a fejlesztés a Benedekékkel együtt. A kutatások, jók a fejlesztések, de azért figyeljünk oda, az emberek, ők félni fognak ettől, figyeljünk oda, hogy a társadalmi elfogadottsága ezeknek az eszközöknek vagy technológiáknak az nem fog magától jönni. Azt modellezzük, hogy a sejtek hogyan kommunikálnak egymással, és hogyan stabilizálódik így egy közösség, és mikor megszűnik a jelátadása, valami baj van, akkor összeomlik-e. És hát ezek szépen összeomlanak, tehát nagyon vigyázni kell, hogy egy közösség az azért az egy ilyen kommunikáló egyedeknek az összessége, és talán itt van a legnagyobb baj, nem csak a mi világunkban, hanem nem csak a mi környezetünkben, hanem világszerte, hogy az emberek atomizálódnak, nem tudnak beszélni. Nézegetik ugye, hogy hívják ott az okostelefonjukat, és azt hiszik, hogy kommunikálnak. Mikor engem kérdeznek, hogy lehet egy természettudós, istenhívő ember, mondom, gyerekek, én azt látom, hogy a világ rendkívül szigorú, logikus szabályok szerint működik. Valakinek ezt ki kellett találni. Én hiszem azt, hogy az ember akkor lesz boldog, hogyha megtalálja azt a célt, amire őt ugye Jóisten hívja. És ez teljesíti ki a munkájában, az életében, a családjában, és olyan irányba viszi a világot. Ez a nagy vállalkozásnak tulajdonképpen az értelme az volt, hogy tényleg akikben van
hajlandóság, hogy ami lát valami érdekeset, hogy utána menjen, hogy ez most miért van. Ebből menthetetlen egy kutatás lesz, és ha talál még egy párat, akkor akkor létrejön az a kritikus tömeg, amiről beszél, és annak eredménye kell, akkor már csak valaki kell, aki ezt leírja. Nagyon-nagyon gyorsan, száguldva jönnek olyan technológiák, amiket mondjuk a digitális, mondjuk az informatika hagyományos eszközeivel gondolkozó és azokkal foglalkozó emberek egyszerűen nem is tudnak felfogni. Én biztatom a hallgatókat, hogy használják ki azt, hogy bármikor be lehet kopogni egy oktatóhoz, hogy neki ez vagy az a kérdése, és én garantálom, hogy ez az oktató ez örömmel fog válaszolni neki. Az idő az nagyon véges, az idő, a time management, az időbeosztás nagyon fontos, és arra kell ügyelni, hogy egyetlen perc se teljen el az ember életéből, amelyik nem hasznos vagy nem kellemes. Legjobb, ha kettő együtt. Most az igazán előrejutó tudósokat az jellemzi, hogy nekik a hasznos idő is kellemes. Egy evangéliumi mondatot mondok, hogy arról fognak megismerni benneteket, hogy a tanítványaim vagytok, hogy szeretitek egymást. Tehát én a kulcselemnek ezt a kölcsönös figyelmet, szeretetet vettem észre, tapasztaltam meg, és próbáltuk ezt megélni is. Egy ilyen intézményben, mint a mi karunk, leginkább két dolgot kell jól tanítani. Az emberséget, meg a szakma szeretetet. Hogy ez a kettő megvan, akkor a többi magától jön.